Vannak mert a nézését, és hajtásuk a kezeket, és akkor 100. Nagyon jó! De hajtásuk magasba, egy kicsit hullámzunk a kezeinkkel, jöjjenek! Megkötöm a lovamat szomorú fűzfához, megkötöm a szívemet az én Krisztóferemhez. Lovamat eladom, mikor a nap felkel, te tőled, ó, drága jobbképű kisfiam, csak a halálod el. Na 3-ra kérnék egy hatalmas visítást. 1, 2, 3! Meg a járását és a csípőjének a ringását 100 aranyért én nem adnám, milliókért, és most jönnek a kezek, mert a nézését, meg a járását és a csípőjének a ringását 100 aranyért én nem adnám, milliókért, és kicsit bátrabban, mert a nézését. 100 aranyért én nem adnám, milliókért, és akik ülnek, azoknak is kérem a kezeit. Nézzésék meg a járását és a csípőjének a ringását 100 aranyért nem adnám. Na most úgy, hogy Tiszafüreden is hagy hallják, mert a nézzésék meg a járását, akik ülnek tőlük is. Le a kalappal, nagyon szépen köszönöm. Wow, X-faktor! El kell menni az X-faktorba. Drága barátaim, Tisza Szőlősi ifjúsági fúvó zenekarnak szeretnék kérni egy hatalmas tapsot! Bravo!